Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit egy olyan időszaki kiállításunk egyébként ebben az évben a múzeumunk részéről az első időszaki kiállításon, ami igaz, hogy időszaki kiállítást emlegetünk, de egy olyan alkotónak a munkáit próbáljuk itt bemutatni, és ez a megnyitó is róla fog szólni, aki tulajdonképpen állandó szereplője Mezőtúr kulturális életének, most már jó pár évtizede, igaz, hogy jó pár évtizede nem is él már ez az alkotó, de mondhatjuk, hogy akár állandó kiállítást is rendezhetnénk az ő munkáiból, hiszen az 1950-es, 60-as években meghatározója volt Mezőtúr kulturális életének is. Hogyha Mezőtúron festészetről beszélünk és képzőművészetről beszélünk, akkor óhatatlanul előjön az ő neve. Csabai Wagner Józsefről beszélünk, azt gondolom mindannyian tudják. Engedjék meg, hogy mielőtt a két megnyitó személynek átadnám a szót, néhány embert, illetve néhány csoportot külön is köszöntsek itt a múzeumban. Először is nagy szeretettel köszöntöm Csabai Wagner József családjának leszármazottait. Nagy szeretettel köszöntöm a Békés Csabai Munkácsi Mihály Múzeum munkatársait, akik négyen-öten ide érkeztek Mezőtúra. Később el fogom mondani, hogy mi az, amit nekünk meg kell köszönnünk nekik, illetve hogy az ő munkájuk mi volt ebben a kiállításban. Nagy szeretettel köszöntöm a városunk alpolgármesterét, Bata Attila Viktort, aki az önkormányzatot képviseli, illetve a országgyűlési képviselőnket, Boldog Istvánt is, aki ugyancsak megtisztelt ezzel a jelenlétével, illetve az önkormányzat képviselőit, illetve nagyon köszönöm mindenkinek, aki mint magánszemélyként vesz részt ebben a megnyitóban. Az, hogy erről a kiállításról, illetve az alkotónkról, Csabai Wagner Józsefről mi mindent kell tudni, és mit érdemes tudni, ez már nem az én szerepem, hanem először Kisné Mikes Évának, városunk díszpolgárának adnám át a szót, aki személyesen is ismert ezt a kiváló alkotót, és megkérem akkor Éva nénit, hogy mondja el, hogy ő mit gondol, illetve hogy mit szeretne elmondani Csabai Wagner Józsefről. Kedves vendégeink! Én is szeretettel köszöntök mindenkit ebből a szép alkalomból, és nagyon boldog vagyok, hogy Csabai Wagner Józsefnek ez a kiállítása ilyen szépre, gyönyörűre sikerült. Hogy mondjam el, abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy elmondhatom, hogy jól ismertem Csabai Wagner Józsefet. Még abból az időből, amikor fiatal pedagógus voltam. Sokszor láttam őt az utcánkon áthaladni, mert mi a Veselényi utcában laktunk, ő pedig a Rákóczi utcában lakott az iskolával szembe. És amikor ő ment a rajzóráit megtartani a mezőgazdasági technikumba, ami most főiskola, vagy ment a Petőfi utcán a kultúrotthonba megtartani szintén a rajzóráit, a képzőművészköri foglalkozásokat, mindig a mi utcánkon kellett keresztül haladni, vagy akár a 60-as években már a piacra. És annyira előttem van ma is, még a viselete, a bricsesz nadrágja, vagy az a kedves, közvetlen mozdulata, amivel minden ismerősének köszönt. Én őt jó magam igazából közelebbről akkor ismertem meg, amikor ezekre a képzőművészköri foglalkozásokra olykor elmentem, ha tudtam, mert pedagógus kollégáim biztattak rá, hogy hát nem is tudom én, hogy van egy ilyen kör, hát járjak el én is. Ott tapasztaltam, hogy milyen kedves, finom, humoros, modorú ember volt, olyan stílusa volt, amit mindenki szeretett, és ez sikert adatott az egész köri mozgalomnak. Ez a kultúrotthon, nem nagyon tudja, gondolom ez sok ember ma már, 1950-ben alakult. Még az évben, hogy is van nekem ez leírva, még az évben megalakult benne a képzőművészkör, aminek a vezetésére őt meghívták, tehát tulajdonképpen ennek ő volt az alapítója. Olyasmi volt ez a kör, mint valamikor voltak a művészeti szabadiskolák. Rajzoltak, festettek, művészetről beszélgettek az emberek, és évente, általában ősszel egy tárlatot tartottak, ahol bemutatta mindenki a saját működését. Nagy hatással volt ő minden körtagra. Szalai Béla például az ő hatására
mélyítette el, művészi szintre is alakította ki a pasztelfestést. Vagy Kupai Sándor, a parasztember, aki tudjuk, hogy nagy kórustag volt, és nagy fafaragó lett a népművész mestere, ő emelte, hogy így mondjam, tulajdonképpen művészi szintre az ő tehetségét is, amikor észrevette, hogy a fafaragáshoz különleges érzéke van. De Mádi Mihály, vagy akár Németh Nimurányi Emmának a festészete is magán viselte később az ő irányító stílusát. Csabai Wagner, Istenem, mindig elfelejtem, hogy Wagner, mert hol Wagnernek, hol Wagnernek mondtuk, de most Lidiától megtudtam, hogy ő a Wagner A betűvel szerette a nevét említeni. Tehát Csabai Wagner József fiatal korában építésznek tanult. Ő egy igazán tehetséges építésszé vált. Békés Csabán is, Mezőtúron is az épületeink viselik az ő működésének a nyomát. De a 20-as években áttért az Ecsetre. Beiratkozott a képzőművészeti főiskolába, az akadémiára, utána pedig feleségével együtt bejárták Európa múzeumait, kiállító termeit, ahol megismerkedett a kora művészeti izmusaival, a modern tárlatokon keresztül, az avantgárddal is, de a divat kedvéért ezeknek a nagyon modern stílusoknak nem vált a követőjévé. Ő haladt a saját ízlése szerinti művészeti útján, és már akkoriban erősen használta a pasztelkrétát, és az egyik legkifejezőbb festői stílusa ő neki a pasztell lett. Az ő stílusa nem csak a nézőket varázsolta el, hanem a műbírálókat is, mert számtalan kiállításon, külföldön is, Magyarországon is díjakat kapott. Képi világában a szecessziós vonalvezetésű kompozíciói, csendéletei, havastájai élénk, de mégis visszafogott színvilágukkal nagy hatást gyakoroltak az emberekre. Mezőtúron például tudom, hogy legtöbben ezeket a képeket vásárolták tőle, a Békés Csabai kiállításon is több pasztelképe volt, a téli pasztelok, és ezek valami gyönyörűséges, hogy így mondjam, lakásba való képek voltak inkább. A táj és utca képei érzékeltették mindig a lélektani együttélését a magyar vidékkel, a magyar falvak ünnepeivel, az utcák lakóinak hétköznapjaival. Rengeteget képet festett ő külföldön is, a külföldi útjain, Németországba, Hollandiába, de ő mégis a magyar Alföld festője volt. A 20-as években éltek Pesten. A Csabai előnevet akkor használta, akkortól. Állandó kiállítója volt az Ernst Múzeumnak, a Nemzeti Szalonnak, a Műcsarnoknak, a Művészet Fészekklubjának, és részt vett a Korvin tárlatokon is. Hamar befutott, ismert, sikeres festőművész lett. 1928-ban a Nemzeti Szalon tárlatán 78 résztvevőből 2 díjat is elnyert. 1939-ben a varsói kiállítás reprezentatív anyagába 2 művét is beválasztották. Mindenütt méltányolták fölényes rajztudását és biztos komponáló készségét. A hazai elismeréseken kívül Olaszországban, Angliában, Kínában és az Egyesült Államokban kapott díjakat. 1938-ban elnyerte a velencei biennálé aranyérmét. 1943-ban meghívták Berlinbe, ahol megkapta a Pasztell nagydíjat. Ekkor 5 jelentős német lap méltatta elragadtatott szavakkal. Régi műveit nem ismerhetjük, azok mindegy szálig elkeltek. Megvásárolták őket gazdag mágnások,
Például két nevet találtam, akit megemlítek, Herceg Eszterházi Pál, vagy Gróf Cebriánné. Az akkori mezőtúri újságok részletesen beszámoltak mindig az ő sikereiről. A háború alatt a pesti műterme viszont elpusztult. Bombatalálat következtében. Ettől kezdve teljesen mezőtúron éltek. De mezőtúron már 1926-tól számtalan kiállítást rendezett, hol a kaszinóban, hol saját műtermében. Az akkori mezőturist vidéke szakavatott méltatója, dr. Boros István, irodalomtörténész tanár volt ez, aki a modern piktúra jeles képviselőjének nevezte őt, akinek festészete a gondolathoz és az érzelmekhez is megtalálja az utat. Kapcsolódott a városunkkal, egyre szorosabb lett. 1938-ban már az Egyetértési Újságunk örömmel közölte, hogy Csabai Wagner József most huzamos időre mezőtúra költözött. Hát mezőtúron állandó életét ettől az évtől szoktuk számítani. A kedves közvetlen művészember valóban megszerette városunkat és a túri embereket. A művésznek pedig kínálták a témát az alsó rész zegzugos utcái, a vásárok, a heti piacok, a színes tarka cserepek, a városszéli putrik, a csotkakúpos határ, a berettyó, a körös vidéke, és el kell mondjam, hogy nagy horgász volt. A háború után viszont nagy szegénységbe éltek. A művészetre nem volt igény, nem volt pénz. Jelentős kiállító termekbe a szociál művészeti irány volt a meghatározó, a kötelezően elfogadható stílus és témakör. Az ő finom akvarelljei, csodálatos téli pasztelljei szóba sem jöhettek. Átütő sikerei nem lehettek ez időben. Hogy miből éltek? Volt-e nyugdíja? Nem tudom. A mezőgazdasági technikum hívta meg óraadó tanárnak, majd a kultúrotthon a képzőművész körvezetésére, amiért némi tiszteletdíj járt. Ebben az ínséges időben, mikor nem volt pénze drága festékre, vászorra, keretekre, talált rá a monotípia technikára, mellyel számtalan képet festett. Volt némi kapcsolata ez időbe a Szolnoki Múzeummal és a Tokaji Alkotótáborral. Egy nyarat talán ott is töltött. Békés Csabától sem szakadt el. 1965. októberében a Munkácsy Mihály Múzeumban önálló tárlatot rendezett. Ez volt utolsó önálló kiállítása. 1967 tavaszán megbetegedett, kórházba került, majd június 4-én meghalt. 79 évet élt. A Békés Csabai vasúti evangélikus temetőbe helyezték örök nyugalomra. Emlékét azóta is ápolja városunk. Halála óta 7 ízben láthattuk különböző kiállításokon munkáit itt helybe. Ez végül is a 8-nak számít, ahogy én számolni tudtam. Neve utcanévtáblán és 1987 óta emléktáblán olvasható. A Kossuth-Lajos utcai Csabai Wagner termet, Kossuth-Lajos utcai iskola Csabai Wagner termet avatott 2013-ban Nagy Ferenc rajztanár szolgalmazására. Az elmúlt év októberében halálának 50. évfordulóján a Békés Csabai Munkácsy Mihály Múzeum rendezte meg emlékkiállítását. Most pedig itt állunk születésének 130. évfordulója alkalmából rendezett szép emléktárlaton. És emlékezünk az ő kedves személyiségére, művészetére, városunk kultúrájában számottevő emberi alapjára. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm Küsné Mikes Éva.
emlékeket idéző szavait, és most egy picit más megközelítésből, a művészettörténész megközelítéséből megkérem Bán Hajnalkát, a Békés Csabai Munkácsi Múzeum művészettörténészét, hogy nyissa meg a kiállítást. Kedves közönség, kedves mezőturiak és kedves érdeklődők! Az 1920-as években, ahogy szerte Európában, úgy nálunk is a művészek generációi ábrándultak ki az előző évtized radikális változásokat ígérő hitéből, bár a pályára lépő fiatalok időről időre megkísérelték feszegetni a rendelkezésükre álló kereteket, de a lázadásnak nem volt igazán aktualitása. Írja Patagi Gábor és Cvikül András a Magyar Képzőművészet a 20. században című kötetben. Ebben a nehéz időben indult el festészeti útján Csabai Wagner József. A maga lázadását ő is elkövette, hiszen építészeti karrierjét adta fel, hogy művésznek állhasson. Ez a szembenállás tiltakozás lehetett az apai örökség ellen, netán a kor elvárásai ellen. Tanulmányozva építészeti munkásságát, melyet még azt mondhatom csak részben ismerünk, sok átépítési munkálat folyt az 1900-as évek első évtizedeiben. Feltételezhető, hogy ebben nem látott kellő kreativitást, illetve a ránehezedő megkötések nem kihívásként élte meg ezeket. Vagy egyszerűen habitusa egy sokkal kötetlenebb alkotó munkára tette hivatottá. Egy biztos, festőnek lenni a 20. század elején bizonyos szempontból rettentő vonzó dolog volt. Túl a 19. század végét jellemző bohémságon, amikor a művészek közül sokan csak tengődtek, és társadalmi megítélésük sem volt kifejezetten kedvező, a következő századra jellemzően rangot szereztek szakmájuknak, befolyásossá váltak. Ehhez kellettek a művészeti lapok elterjedése, a kiállítóhelyek elszaporodása, és egy elmaradhatatlan részlet lett, hogy bár valójában mindig is jellemezte ezt a szakmát, sőt a Csabai Wagner József által felhagyott építőmesterségnek is velejárója volt, az utazás fontosságának hangsúlyozása. Ám a fényes jelen nem mindenkinek volt elérhető, mert a művészetben mindig is voltak elfogadott és sztárolt, esetleg festőfejedelem rangig jutott alkotók, szemben a meg nem értett újítókkal, akiknél ennél kevésbé ragyogóbb jelen jutott. Csabai Wagner talán éppen a befutott építész múltja véget, és a Békés Csabai polgárság körében és a közéletben betöltött posztjainak köszönhetően a művészlét kevesebb buktatóval kísért útján indult el. Művészünk az 1920-as évek elején elkezdte a képzési főiskola festőszakát, ahonnan két évvel később Békés Csabára ment vissza. Fontos tudni, hogy Békés Csabán a művészetnek és a művészeknek az 1920-as években komoly tábora volt. Az Aurora Kör nevű zenei, irodalmi és képzőművészeti társaság a Csabai Wagner József által kivitelezett közművelődés házában, a mai Munkácsi Mihály Múzeumban működve lehetőséget teremtett a művészeteket folytató és szerető embereknek a munkára, ugyanis az épület műtermet is biztosított, és a kiállításra, hiszen számos tárlatot rendeztek működésük alatt. Ezek a megmutatkozások nem csak a helyieknek szült alkalmat, de bemutattak más, az országban ismert alkotókat is, ezzel rálátást nyújtottak a szakma művelőinek megismerhetőségére, és egyáltalán az alternatíva megmutatására. Feltételezésem szerint ezzel magyarázható, hogy Békés Csabán oly sokakat vonzott a 20. század elején is a művészetek világa. Visszakanyarodva az indító idézett mondathoz, a budapesti művészeti élethez, az 1920-as években a fővárosban és a főiskolán jellemzően nem a reform jelleg volt a mérce, és Csabai Wagner, aki Baloede tanítvány volt, így a mesterséget jól, de konzervatív értékek alapján sajátotta el. Visszatérve Békés Csabára, a kisvárosban a progresszív erők munkáltak, amiben fontos szerepe volt a nagyhírű Teva nyomda és könyvkiadó tevékenységének, melyben az irodalom és a művészet egymást erősítve komoly hatalommal bírt. Ez a háttér, mely őt elindította Európa felé, és életművének nagyon erős, máig friss, olasz kikötőit eredményezte. A szintén csabai Jankai Tibor, Mokos József és festőnk hármasban autóval indult el egy európai motívumkereső útra. Jankai visszaemlékezéséből tudható, hogy Vaszari János az egykori tanár volt irányítója az ifjúnak, és ebből következtetően a társaságnak, hogy merre menjenek, hol keressenek maguknak megörökítendő tájat, hol fogja őket elragadni a benyomás.
Így a kor meghatározó, stílusteremtő vonulatának szele is megérintette őket, hiszen a hivatalos festészet főcsapása az olasz festészet újra felfedezéséről szólt. Vagyis ismét csak azt figyelhető meg, hogy Csabai Wagner József festészetében a mértékadó irányt képviselte, akinek fontos volt az országos tárlatokon történő szereplés és a reprezentatív megbízású portrék készítése. Ezért 1930-ban már Budapestre tette át a székhelyét, ahol egyértelműbb lehetett számára a hovatartozás, a szakmai siker. Csabai Wagner rendszeresen járta Európát, időről időre kiállított, és népszerűségének legigazibb lenyomataként tudható, hogy állandóan vették a képeit, rendszeresen eladott. A kutatást, hogy teljes képet kaphassunk művészetéről, ezek a sajnos korábban nem dokumentált útjai és képeladásai nehezítik meg. Ám a korszak ismerete és Csabai Wagner életművének szeletei a közgyűjteményekben és a család tulajdonában megmaradt művei által és el lehet képzelni a munkásságát. Munkáit, témáit úgy lehet jellemezni és felsorolni, ami mentes volt a szakrális tartalomtól, és idővel magáéva tette az alföldi festészetet. Mert bár az alföldről indult, kezdetben alföldi festészet stílusjegyei megfigyelhetők voltak nála, ám ezeket dominánsan életútja második szakaszában, a 30-as években kezdte el. Ebben a korban több fiatal művész, és mivel Csabai Wagner jó 10 évvel később indult, mint kortársai, így ő is ehhez a generációhoz tartozott, akik ebben az időben, az 1930-as évek körül eszméltek rá, a paraszti kultúra és annak népszerűségét szívesen vállalták, és egy előítéletektől mentes gondolkodásra törekedtek. Hogy ezt a Budapestre kerülés eredményezte nála, azt csak feltételezni lehet. Mezőtúrral, ahol a népi fazekasság otthon van, itt a kiállítás jelen helyén, azzal Csabai Wagner már korábban találkozhatott, mikor túrról származó feleségét megismerte. Elképzelhető, hogy Budapesten a távlat adta szituáció révén szembesült ennek nagyságával, illetve a fentebb említett kortendenciát ismerve. Ekkor már rátalált a paszterre, mint kedvelt technikájára is, illetve az 1930-as évektől nagy számban készített havas tájképeire, melyet a kortárs kritika és a közönség olyannyira szeretett. Ezekben a képeiben még a szecesszó is felismerhetővé válik, és nem utolsó sorban riprónai képei juthatnak eszünkbe, vastag kontúrjaival, kukoricás stílusánál alkalmazott, a színes foltok üresen hagyott révén kivillanva, a könnyeddé teszi az ábrázolást. Ahogy a kaposvári mester is merte szabadon hagyni a hordozó felületét, úgy villan ki Csabai Wagner erősen, sűrűn felrakott pasztel foltjai közül a papír anyaga és színe. Ebben végképp megtalálta önmagát, de nem sokáig élvezhette ilyen formán a lehetőséget, hiszen bekövetkezett a II. Világháború, ami nála nem származása okán, de mégis megváltoztatta a helyzetét. Feladni kényszerült budapesti tartózkodási helyét, és feleségével apósához költöztek Mezőtúrra. Itt új életet kezdett. Ami folytatólagos volt, hogy a megtalált alföldi festészet felé való orientálódása megerősödött, és ő maga is alföldi festővé vált. Pedagógussá és tehetséggondozóvá lett. Így öröksége és emléke révén máig meghatározó alakja maradt Mezőtúr képzőművészeti életének. A kiállítást megnyitom. Nagyon szépen köszönöm Ván Hajnak, a művészettörténész. Azt gondolom, hogy nagyon, nagyon pontos bemutatását a korszakról, illetve az alkotóról. Hajnak esetében még el kell mondanom, hogy ugye ő a kiállítás kurátora, tehát ezt magyarul úgy kell mondani, hogy a legtöbbet ő dolgozott talán ezzel az anyaggal. Mind az előkészítő munkában, illetve a kiállítás megrendezésében is a legfontosabb szerepet ő vállalta, és nagyon szépen köszönjük ezúttal is a munkáját. És ugye, hogy elhangzott, hogy ez egy évvel ezelőtt már részben ez a kiállítás megvalósult, ezt a kiállítást is jó részt neki köszönhetjük, illetve neki köszönhetjük ezt a katalógust, amit éppen
15 perce vettem a kezembe, most került ide Békés Csabár, ugyanis készült egy kis katalógus ehhez a kiállításhoz. A szövegek, illetve a szerkesztés az Hajnalkának a munkája, és nagyon köszönjük a Békés Csabai Német Nemzetiségi Önkormányzatnak, aki pedig a pénzt adta hozzá, hogy ez megjelenhessen. Itt majd a kiállítás után korlátozott számban lehet kérni ingyenesen, 41-nehány darabban, úgyhogy mindenkit kérek, hogy egyet-egyet kérjen el, és nagy szeretettel adjuk, és vigyék hírét így is a kiállításnak. És akkor mielőtt a szétnézének még egy pillanatra, megkérném Bata Attila Viktort, városunk alpolgármesterét, hogy egyrészt köszöntse a megjelenteket, illetve azokat, akik ebben a munkában részt vettek. Köszönöm szépen, nagy-nagy tisztelettel köszöntök mindenkit Mezőtúrváros önkormányzata, illetve a saját nevemben. Nagyon nagy örömmel jöttem a mai alkalomra, hiszen megint bebizonyosodott, hogy kisvárosunkban is lehet országos szintű nagy dolgokat létrehozni, és külön szeretném megköszönni mindenkinek, aki részt vett ebben a helyi kis csodában, a munkáját, a kiállításhoz. Nagyon sok élményt, nagyon sok szépséget kívánok. Először szeretném megköszönni Éva néninek a csodálatos gondolatokat. Hajnalkának művészettörténész asszonynak, akivel nem először találkozok, hiszen már többször beszéltünk, illetve az előkészületekbe egyeztettünk. Köszönöm szépen! Szeretném megköszönni vendégünknek, hogy eljött, illetve gondolt városunkra, fogadja szeretettel ezt a vendéget. És végül, de nem utolsóban igazgató úrnak, aki az egészet koordinálta, hiszen itt múzeumok közötti kapcsolatról van szó, illetve egy nagyon jó rivalizálásmentes kapcsolatról, ami nagyon fontos, én úgy gondolom. Köszönöm szépen. Tisztelt vendégek, akkor nincs más hátra, mint hogy kérem, hogy nézzék meg a kiállítást. Még én egyetlen dolgot szeretnék hozzátenni az elhangozottakhoz. Ugye itt főleg Éva néni beszélt arról, hogy amellett, hogy a képek bizonyítják azt, hogy Csabai Wagner József mennyire jó festő volt, és egy mennyire jó szemű ember volt, azt gondolom, hogy azért Mezőtúr talán leginkább arra emlékszik, hogy ő mit tett a Mezőtúrváros kultúrájáért, és az a kör, amiben valóban a tehetséggondozás is nagyon fontos szerepet játszott, az ma Mezőtúron nagyon hiányzik. És én azt gondolom, és most alapvetően a képzőművészetről beszélek, mert tánccal, különböző más művészeti ágakkal kapcsolatban azt gondolom, hogy ez megvan. A képzőművészetben nagyon jó lenne egy ilyen teljesen klasszikus képzőművészeti kört létrehozni, ahol egy-két hozzáértő ember, itt értem ez alatt, hogy gyakorlati szakember, tehát egy művészember, illetve mondjuk egy művészettörténészhez értő ember is részt venne, és akit érdekel ez 0-100 évig, az bejárhatna tulajdonképpen rajzolni, hiszen nem volt másról szó, mint hogy rajzolás közben megbeszélték a világ dolgait, és éppen ezért nagyon szerettek oda járni, mert szerettek rajzolni, illetve fontos volt számukra a világ dolgai, úgyhogy ezen most már mi a múzeum kifejezetten dolgozni fogunk ebben az évben. Sok éve ígérgetjük, de most talán úgy van, úgy néz ki, hogy lesz egy lökés és egy kis pályázati pénzzel ezt a dolgot meg lehet futtatni. Nagyon szeretnénk, hogyha 10-15 ember össze tudna járni és ezt a fajta vonalat is, hiszen Mezőtúron nagyon sok jó festő került ki, de szinte egyik sem maradt itt a városban. Azt gondolom, hogy ez nagyon fontos lenne, hogy ez most megforduljon, ez a folyamat. Úgyhogy én a Csabai Wagner életműből ezt tartom talán a számunkra legérdekesebbnek, amellett, hogy hál' Istennek még egy igen jókezű ember is volt. Ennyit szerettem volna még elmondani. Kérem, hogy érezzék jól magukat, nézzenek szét a kiállításban, a múzeumban, ott készültünk egy kis vendégfogadással, illetve majd a kollégáim itt az asztalnál pedig ezt a katalógust szét fogják osztani. Nagyon köszönöm, hogy ilyen sokan eljöttek, és kérem, 3 hónapig lesz nyitva a kiállítás, pont azért szerettük volna ezt hosszú ideig most tartani, mert lesz több olyan nagy rendezvény a városban, amiben szeretnénk, hogy ezt a kiállítást is meg lehessen nézni, úgyhogy kérem, vigyék hírét ennek a tárlatnak. Köszönöm szépen a figyelmüket. Thank you.
Köszönöm.